Hello, sziasztok, üdvözlök ismét mindenkit, Gábor vagyok az Autosnovitól, és a mai nap az iPhone SE 2020-as új telefonjáról lesz szó. Nemrégiben jelent meg Magyarországon a és eltökéltem magamba, hogy egy életem, egy halálom, lecserélem az iPhone 7-es telefonomat egy ilyen csodálatos iPhone SE készülékre, hiszen szinte ugyanolyan, kvázi az összes tartozék, úgymond, ami az iPhone 7-hez már megvan, töltő, tokok, mi egymás, teljesen jó, kompatibilis lesz. Úgyhogy felvérteztem magam, beszambáztam egy Apple üzletbe, és kipróbáltam, megnéztem ezt a telefont, majd pedig üres kézzel távoztam. De hogy miért, azt mindjárt elmondom. Iratkozzatok fel már most YouTube csatornánkra, és vágjunk bele. iPhone SE 2020 gyakorlatilag jelen pillanatban ugye a legújabb terméke az Apple-nek. Mindenféle izgalmas dolgot tartalmaz maga a karosszéria, de egyébként ez az újdonság nem annyira újdonság, hiszen az Apple nem csinált más, mint fogta a jól bevált és már talán a világon legközkedveltebb iPhone 6, 6S, 7, 8 karosszériáját, és ebből gyakorlatilag bezsúfolt minden olyan dolgot, ami a korábbi modellekben található, de megspékelte ezt egy A13-as iPhone 11 Pro-ban megtalálható processzorral, amitől maga ez a készülék a leggyorsabbak közé került. És talán a legnagyobb problémája is ez ennek az egész eszköznek, hogy az Apple elmondása szerint közkívánatra visszahozta ezt a Home gombos, tehát a dedikált Home gombot, amin a Touch ID, mint biztonsági felület szerepel, és gyakorlatilag a készülék effektíve egy iPhone 8-hoz képest kvázi az A13-as chippen kívül nem rendelkezik semmi olyan intuitív és egyéb más pozitív megoldással, amitől azt mondanánk, hogy egy iPhone 8 tulajdonos számára egy értelmes cserét jelentene, tehát amiért megérné mondjuk megvásárolni ezt a készüléket. Nekem iPhone 7-em van, ami gyakorlatilag minimális dizájnbéli különbséggel, talán az üveghátlap hiányával, meg a QI töltés hiányával megegyezik az iPhone 8-éval, de elmondhatjuk ugyanezt egy iPhone 6 vagy 6S tulajdonosan, most nyilván inkább itt a 6S-sel kell gondolkodnunk, hiszen abban már egy A9-es chip van, az iPhone 7-ben A10, iPhone 8-ban meg A11, tehát a különbség gyakorlatilag mindig a processzor és egy nagyon minimális dizájnbéli kozmetika volt az iPhone-oknak ennél a sorozatánál. Egyébként szerintem is talán a legközkedveltebb, és ugye az eladási statisztikák tekintetében biztos vagyok benne, hogy a leginkább publikusabb készüléke ez a sorozat, tehát érthető az Apple-nek, hogy ehhez nyúltak hozzá, amikor egy relatíve olcsó eszközt, az egy $400 eszközt próbáltak összetákolni, és ennek örömére én belátogattam egy Apple kereskedésbe, ahol ki tudtam próbálni az iPhone SE 2020-as új készülékét, és hát sajnos le kellett, hogy döbbenjek, hiszen az ember valami újdonságot várna, dacára, hogy tisztában van vele, hogy ugyanúgy néz ki a telefon, mint a korábbi készüléke, de mégis az ember ugye egy újdonság tekintetében mindig valami újat vár, valami érdekességet, valami újdonságot, és ebben a készülékben gyakorlatilag semmi, de semmi nincs újdonság. Tök ugyanúgy néz ki, mint egy iPhone 8 készülék, egyébként ugyanebből az alapból indul ki. Egyedül egy dolog van, amivel többet tud, hogy A13-as chip van benne, állítólag vízállóság tekintetében talán jobb, de hát ritkán megyünk a tengerre, vagy mit tudom én, medencébe, vagy akárhogy telefonunkkal, bár nyilván vannak ilyenek is, de alapvetően ugye az iPhone 8 egy A11-es processzorkészlettel rendelkezik, míg
ez A13-as, tehát valamivel gyorsabb. Az én iPhone 7-em az A10-es csippel van ellátva, és ha ezt a kettőt, tehát az én iPhone 7-emet meg a iPhone SE-t összehasonlítjuk, akkor gyakorlatilag 10 másodpercnyi reakció különbség van egyik és a másik készülék között. Tehát nem egy olyan ok vagy indok egy ekkora sebességbéli különbség, ami megindokolná azt, hogy miért kell nekem 180 000 forintot elköltenem egy ilyen készülékre, miért kell nekem vásárolnom egy ilyen készüléket ennyi pénzért, amikor gyakorlatilag ezen a különbségen kívül kvázi nincs miért. Nagyon szép, nagyon jó tényleg, de ha megnézem ezt a telefont, meg azt a telefont, és összerakom egymás mellé, nem látok benne semmi differenciát. Könyörgöm, hát legalább valamit mutassunk, ami megkülönbözteti egyiket a másikától, és akkor itt jött megint na de, hogy ősztől megjelenik az iPhone 12, ami nyilván nem ez az árszegmens lesz, viszont ha a hírek nem csalnak, akkor az iPhone SE-nek lesz egy pluszos változata, ami nagyjából az iPhone 8 Plusnak megfelelő verziója lesz, és ha igazak a hírek, akkor ebbe a készülékbe egy iPhone 8 Plus hátlap mellett kapunk egy iPhone XR, vagy XS, vagy X home gomb nélküli teljes képernyős diszpléjt, nyilván nagyobb méretben, és ami az érdekessége lesz remélhetőleg ennek a készüléknek, hogy megmarad az új lenyomatleolvasás, amit a készülék oldalára helyeztek, a power gomb lesz a új home gombja ennek a készüléknek. Na többek között ezért várok én még arra, hogy ne SE-t vegyek, hanem az SE-nek majd a plusz változatát, hogyha valóban igazak ezek a hírek, és megjelenik szeptemberbe, októberbe ez a remélhetőleg nem sokkal drágább, már ehhez az SE-hez képest nem sokkal drágább plusz verzió, annak mind dizájnban, mind tudásban sokkal több értelme lesz, remélhetőleg, mint mondjuk egy ilyen SE-re való váltásnak. Az SE egyébként nem rossz készülék, tehát mindenkinek ajánlatos megvásárolni, aki mondjuk egy régebbi iPhone készüléket birtokol, tehát mondjuk gondolok én iPhone 4, 5, 5S, 6 alap készülékre, hiszen ezeknek a tudásához képest az SE kategóriákkal magasabb funkcionalitást, gyorsaságot és tudást garantál már most, úgyhogy nekik érdemes beruházni, 180 000 forint, tehát nem a szokásos 300-400 000 forintos alapáru iPhone készülékről van szó, hanem azért nyilván egy jóval olcsóbbról, de jelen körülmények között, jelen gazdasági helyzetben, meg ebben az aktuális vírushelyzetben, azt gondolom, hogy az embernek meg kell gondolnia, hogy mire költi a pénzét. Egyébként érdekesség, hogy ha megnézzük az aktuális használt telefonhirdetéseket, tehát ezeket a hirdetési oldalakat, akkor iPhone 8-as készüléket, ami mondjuk az SE-vel talán processzorbéli különbséggel, de szinte teljes mértékben megegyezik, 70-80 000 forintokért hozzá lehet jutni jó állapotú, uram bocsán, még akár garanciális készülékhez is. Tehát gondoljuk meg azt, hogy mire adjuk a pénzünket. Én úgy döntöttem, hogy SE-t nem vásárolok, így jelen pillanatban szerintem nincs értelme. Biztos, hogy nagyon jó készülék, mondom, sokaknak van értelme, hogy megvásárolják, de jelen körülmények között én azt gondolom, hogy nem sok értelme van pénzt kiadni rá. Tök jó meg minden, de akinek már van hasonló készüléke, mondom iPhone 6S-től gyakorlatilag tök fölösleges erre a cserére gondolkodni, szerintem legalábbis. Nyilván vannak, akik trendik, és mindig vadásznak az új modellekre, de jelen körülmények között ez csak pénzkidobás. Remélhetőleg ősztől tényleg megjelennek az új modellek, aminek talán több értelme lesz, másabb vonalvezetés, hiszen az iPhone 12-nél már az 5-ben ismert, kicsikét szögletesebb, házba integrált, már A14-es, még gyorsabb, még szuprább csippek lesznek elhelyezve,
Úgyhogy ebből kifolyólag én azt gondolom, hogy érdemes lesz azt mindenképpen megvárni, illetve hát nyilván az előbb említett iPhone SE Plus készüléket lesz talán még érdemes megvárni, hiszen annak talán több értelme lesz, mint mondjuk ennek a készüléknek. Nyilván mindenkinek mérlegelnie kell, mi a fontosabb, méret, tudás, design, mi az, amit előmerészesítünk, de hogyha mindenképpen a designban, az erőben, az innovációban gondolkodunk, akkor mindenképpen érdemes lesz a következőképpen még ezt a néhány hónapot, amit magunk előtt látunk, őszig kibekkelni, és akkor rácuppanni majd az éppen aktuális iPhone 12, vagy uram, bocsá, annak a egyéb modelljeire, tehát rengeteg olyan készüléket harangoztak már be, ami tényleg tele lesz újdonsággal. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, hogy meghallgattatok, iratkozzatok fel még mindig YouTube csatornánkra, megtaláltok az Instagramon is, lájkoljátok Facebook oldalunkat. Én elköszönök, további szép napot!